köszöntünk, ó kedves néző! Téged, színdarabunkat figyelemmel kísérőt! A világ tele van széppel, srúttal, de meg annyi bohókás, furcsa alakkal. Történetünk apró és esendő, talán sokszor nem is érthető, de minden jó, ha vége jó, s ez a jó darabnál talán el is várható. Mi sem teszünk másképp, száguldunk, mint a forgószél, de ne félj, a végére lenyugszik minden, s medrébe kerül a dühöngő tenger. Nevetkésznek a képzelet játékát, mi csak eljátszuk, mint a valóságát, s ha cikázik néha szemed, ne zokog, mert az csak egy tűnő állapot. Játékunk néha esendő, talán csetrőbotló, kérünk ezért nem utassa végén fiaskót. Mindent, mit most elétárunk, szívből jön, másként nem is játszunk, s ha tapsot kapunk az előadás végén, nekünk kincset jelent végképp, mert nem is lehet ez máshogy, a színész szíve mindig ezért rángol. Vígkedélyünket most ide tárjuk, vigyázzanak, ne maradjon tárva szájuk, meglátják jó Shakespeare-ünk nagyot ült történetünket ezzel. El is kezdjük! Szép Hippolitám! Boldog Frigyünkig még négy nap, s új holdat berít föl csillagunk egén. Ah, de mi soká fogy a vén hold nekem, s ebeszti bánja. Majd csak tesz el a négy nap éve már, s elálmodozza négy éj az időt. És akkor a hold, mint az égbe, újan felvont ezüstív fogja nézni dús mennyegzőnk éjjelét. Kard volt ugyan kérőm, Hippolitá, bántalmakon vevén szerelmedet, de a mennyegző az más hangon leszem. Az fény, az ünnep, az vígság legyen. Üdv és szerencse, nagy hírű vezér! Üdv, jó Igeosz! Nos, mi jót hozasz? Panasszal és bosszúsággal teli jövök leányom Hermiám iránt. Demetrius, állj elő! Kegyelmes úr, ez az, kinek ne ígértem őt. Lizander, állj elő! S ez itt, uram, ez bűvölé meg gyermekem szívét. Csellel csenéki gyermekem szívét, s tette fanyar dacossá, ellenem az engedelmes. Én tehát, uram, kegyelmes úr, ha itt, fejedelmi színed előtt se vállalná Demetriust, Athéne ősjogán követelem, hogy mint enyémmel bánhassak vele. S vagy elderéki fiúnak adjam őt, vagy a halálnak, mit törvényeink rögtön fejére szabnak így esetben. Hermia, fogadj szót, szép leány. Nézd úgy agyarhat, mint Isten kitől erednek összes bájai. Demetrius, jelesd elég fiú. Lizander is. Magában ő is az. De nem bírván atyád ígéretét, a másikat kell tartanod jelesednek. Kérem, bocsássa meg, fenséges úr. Én nem tudom, mit én szívak merővé, de kérem. Ha tudja meg, kegyelmes úr, mi az, mi érhet legrosszabb, ha én Demetriushoz nőjön, nem megyek. Halállal halni meg, vagy mindörökre száműzni férfi körből tenn magad. Vesát számod szíveddel, Hermia. Vizsgáld meg ifjú pesgő véredet. Lesz szél előtt, ha most szót nem fogadsz viselni, vesz a szüzek öltönyét sötét zártába csukva, s holtodik sivár apáca lenni, s elhalom. Úgy nőjek, éljek, halljak én, uram, mint sem lemondjak szűzi szép jogomról e férfiért, kinek gyűlöltig állják szívem módolva, el nem ösmeri. Időt adok még a megfontolásra, s jövő újholdkor aznapon, vagy a halálra készül, mint engedetlen, őszatyád iránt, vagy hogy Demetriusnak nője lész. Hajolj szép, Hermia! S te is, Lizander! Add fel jogomnak áll igényedet! Uram! Vagyonra vére nem vagyok alávaló. Van birtokom, csak olyan rendezett, ha nem jobban, mint Demetriusnak. És ami több, mint mindenkinek is. Engem szeret, szépséges Hermia. Miért hagyjában feladni jogomat? Demetrius! Szemébe mondom ezt. Ne dárd leányát, a szépséges Helénát, szerelmi csábítással megnyeri, és az most lepett szegény, híverepek! Bávádni az elsége rossz hűtlenül. Hallottam erről. Volt egy szándokon beszélni, megvallom Demetriusszal. De szorgos ügy bajom közt feledén. Azonban gyere velem! Demetrius, Égeusz! Gyertek mindketten velem! Egy kis magános lecke bár vártok! Tisztünk parancsol! Vágyunk vonz követni! Noho, édes! Arcod méri halovány, rózsai miért hervadnak így hamar? Tármát eső nincs rájuk. Már szemem viharja őket, váltig öntözi. Hadd csak, Hermia! Van nekem egy jó néném, aki özvegy, dús jövedelmi és gyermektelep. Lakása innen 7 mérföld csupán, s engem szeret, mint egyetlen fiát.
ott elvehetlek édesegnél. A tény az a törvénye ott nem ér. Ha hát szeretsz, oson ki holnap éjjel atyád lakából, s amal igedben, ha egykor téged találtalak, volt május ünnepén, ott várni foglak. Jó, Lizandere. Esküszöm ám, hogy legfeszesd ívéres aranyhegyű nyilára itt neked, hogy holnap éjjel a mondott helyen hűkedvesed bizonyal megjelen. Ott, édes, ott. Én Helena jön. Hová siet Helena szép magad? Szépnek gunyolsz. Hát vedd vissza szép szavad. Boldog, szép. Mert szeret Demetrius, kit szép szemednek sark csillagja húz. És ajkad zenéje dallamos Betty. Ha volna egy világon, mind elint beraknám, az egy Demetriust kivéve. Ó, mondd, hogyan néz rá? Mi a cseled, melyet szívét úgy megbilincseled? Mordan tekintek rá, mégis szeret. Ó, hogy mosolyom, annyit nem tehet. Ha megszidom, szerelme a viszonzás. Bár imámba volna ennyi vonzás. Utánam jár, ha még úgy megvetem. És engem kerül, ha még úgy szeretem. Nem én hibám, Helena, hogy imád. Csak bájodé. Ó, volna enyém hibád. Légy nyugodt, engem ő nem lát soha. Lizander és én szökünk innen tova. Helena, tőled miért titkoljuk el? Holnap a fődéi útra kell, s ezük starcával hatkörbe néz. Sírgyöngye a mezőn elhintve rész. Időn a biztos él lesz, csak tanunk. Athéna kapuin elillanunk. És a ligetben, hol friss ibolyán szoktunk heverni, pázsitnyaszolyán, kiöntve gondol dadogó szívünk. Lizander és én össze ott jövünk. És onnan, Athénének fordítva hátot megyünk keresni új hont, új barátot. Isten veled, barátnám, zárd imádva, és Demetrius szeressen még imádva. Légy ott, Lizander, holnap éjfelig. Szemeink egymás kéjét nem ízlelik. Ott, édes ott. Én boldogul elér, Demetrius viszonzó kebelé. Mi boldog némely ember. Engem éppen oly szépnek tart mindenki Athénében. Mit ér? Demetrius ízlése más, csak ő nem tudja, mi köztudomás. És mint ő csalódik Hermia kecsét nagyítva, túlzom én az ő becsét. Nagyja, dicsővé tesz a szerelem, nem szeme lát, csak szíve. Most a szökést megyek tudtára adni, majd éjjel a ligetbe fog szaladni utána. És azért hálája vár rám, nagy áron vettem. A féltés nagy árán. De látnom azt, ha majd a távozó üresen tér meg, oly utalmazó. Itt az egész társaság! Stop! Legjobb lesz! Olvasd meg őket, lista szerint. Sorbannak. Itt vagyok a lista, mindazon férfiak nevéről, kik egész Athénben képes megtaláltattak, hogy a mi komédiánkban a fejedelem és fejedelemné előtt fellépjenek. Na, üljetek le! Először is satszol, barátok! Halljuk, miről traktál a darab? Igen. Azért nem olvastad a lista, a többieket is. Nos, hát a darab egy igen rettentő komédia. Pinamós és tízbe borzasztó kegyetlen haláláról. Igen, igen jó darab, és furcsa. Normális vacskó barátom, szólj is a szereplőket lista szerint. Na, szóljon ki, kit szólítok. Zubor Miklós Takács. Jelen. Mi lesz a szerepem? De piramusnak vagy beírva. És mi az a piramus? Szerelmes? Alacsonyok? Szerelmes bizony. Ki csak a szerelemből gavalírosan megöli magát. Hát lesz ott sírás, ha azt, hogy Isten igazából eljátsza az ember. Én azt eljátszom, hogy vihart indítok, szánakozást gerjesztek, a bérc tűhő, és a sziklatöng rompódön a börtön zárán, s Fibusz gyors kereken forró, s jó, vagy bal sors dámat határán. Ez a Herkules idő, a szerelmes a legkisebb pityereg. Olvasd a többi játszót! Tudás, Ferenc Kóbor fordozó! Itt vagyok, barátom, Maxfor! Te Tisbével birkózol meg! Mi az a Tisbe? Kóbor, lovag? Dehogy! Kisasszony, akibe Pidamus belészedett! Megkőben, ahogy nekem lány szeretett, hisz már ütöget a bajuszom! Az mindegy, játszhatod állarcban is, te oly vékonyan tudsz beszélni, ahogy akarsz! Hát, ha le lehet takarni az arcom, hagyj egyszer a Tisbét is én! Szerintem vékony hangon tudok beszélni! Tisbé, ide szívetív, Tisbé! Nem, nem! Te piramust játszod, te pedig Dudás, Tisbét!
Jól van. Na, Ösztömé Róbert Szabó! Itt vagyok, barátom Macfar! Ösztömé Róbertet, Tisbe anyját fogod játszani! Orlondi Tamás üstmoldozó! Itt vagyok, barátom Macfar! Te pedig a piramos apját, én magam Tisbe apját! Gyaloasztalos, te az oroszlán szeretnéd! Igen, de le van írva az oroszlán szeretnéd! Ha le van írva, kérlek, hogy ide meg kissé! Nehéz a fejem! Na, játszhatod extempore is, csak fordítani kell! Látom az oroszlánt is! Hát úgy fogok ordítani, hogy a fejedelem is azt mondja, ordítson még egyszer, ordítson még egyszer! De már minek ordítanál olyan retteneteset? Még a végén holtra ijesztenéd a fejedelemőt, s az asszonságokat, s akkor nem kéne több, hogy mind felakassanak bennünket! Bizony, az már igaz, barátaim, mert ha az ember az asszonyokat az eszőből kiriasztja, csupán annyi eszük marad, hogy felakasztanak bennünket! Na de majd én! Majd én fúcírozom a hangom, úgy fogok ordítani, mint egy szopós galamb. Úgy fogok ordítani, mint a fülemüle volnék. De nem játszhatol egyebet piramosnál. Mert piramos kedves arcú legény, nyalka legény, minőn csak a gyári napon láthatni, tehát piramos kell játszani. Elvállalom. Na, de milyen szakállal lenne a legjobb játszani? Hát, amilyenre tetszik! Hát, játszhatnám kenyer színű szakállal, nagyon színű szakállal, vagy franckorra szín szakállal, vagy okerszerű szakállal, vagy pupikék szakállal, nagyon színű szakállal. A francok közül némelyiknek már egy 100 szőre sincs, játszhatod sima állal is. És én? Én még nem kaptam szerepet! Hát te kapod, te leszel a... A szél! A szél! Szélnek is én lennék a legjobb! Csak fújnék! Olyan szél lennék! Szuboly kartás, bizonytán még engem is elfújna! Pedig fel nem mondom, hogy a szél nekem való! Lányos vagyok, bizony tudom! De külső mögött egy mezei hír oszlakot! S ezt el is fújom! Illetve játszom. Háj! Rólam mindenki elfeledkezett. Tudom, csak nem régi csatlakozom ez a díszes társasághoz, de gondolom, emel a játékban nekem is lenne némi szerep, nem? Nem. Értsd meg! Nincs annyi szerep, hogy mindenkire azonos terhet ró. Így értsd be, hogy nagy szerepünket, nagy segítségül nekünk figyelmesen és pontosan megsúgod. Nem. Én súgni nem szeret. Inkább játszanik egy jó kis nagy szerep. Persze. Ide figyelj, fekete mór! Most eme nagyszerű darabba bizony súgni fogsz. Igen. És ha jól teszed dolgod, legközelebb eljátszhatod a nagy mór. A nagymót szeretem, hát mindig arról álmodoztam, hogy egyszer az leszek. Jó szerep, nekem való, melyen a nyelvem csak palérozható. No, akkor uram, te itt a szerep! Kérlek, követlek, kényszerítlek, holnap estig jól megtanuljátok, s akkor találkozunk a Bábligetben, a várostól egy mérföldnyire, mert ott a szép volt világon majd megtarthatjuk a próbát, mert hogyha a városba gyűlnék össze valaki, meglásna minket és az egészben a kipattanna. No már most menjen, minden ember is tanulja a szerepét, el ne maradjatok azután! Jó, Adjú! A fejedelem cserfájához gyűjjön! Jól van! Ha törik, ha szakad! Hoho, Tündér! Hová mégy? Te nem hall minket! Mondd be egy dörgönt! Mi a franc? Merre mész, jó tündérem? Jó, ez már jobb volt. Hegyen át, völgyön át, püskön bokron keresztül, berken át, kerten át, tűzön, vizen keresztül járok, hol a madár se volt, sebesebben, mint a hold. Tündér királyné az asszonyom, fűre gyöngyét én harmatozom. Testőre a sok kankalin, aranyköntöst rájuk át, a pettyek rajta mind rubin, azokba rejt illatát. Csak nem magába beszél, dehogy is tündérigét mormol, hogy mit kíván megvalósuljon. Ó, én is szeretnék sok fügét, s egy pár mézes derejét. Mit nem kívánsz te éjjél idért? Tám még később lennél tündéré. S ha hídlen, mi lesz velem? Egyedül kell lejelnem csíntevő éltemet. Csak kóboroltak fura vágyaim, dehogy hagynálak egyedül. Mert amúgy pikk és pukasz kettő, úgy vagyunk mi jó lelkű csíntevők. Most itt néhány csöbb harmatot szedek, s gyöngyül akasztom a kikircs fülébe.
Amint rá elég, én már megyek, s ha találok egy magkopáncsot, bébújjak be. Mi volt, mint magába mormolt, mert szellemlényemen áthatolt. Tudni tudok sok csin tenni, de ezzel nem tudok mit kezdeni. Titánia minden rossznak alapja, s ettől borult fel Tündérország napja. Oberon dúl furrá, amiatt, hogy Indiából egy királyfiat magának apródul elszöktete, sosem volt így szép váltott gyermeke. S nagy a fiúért Oberon haragja, szeretné, hogy legyen vadászlovagja, de a királyné csak nem engedi, felkoszorúzza, s úgy szeretgeti. S nem jönnek össze rezgő csillagoknál azóta Rónán, Belken vagy Pataknál, cívódás nélkül, s ez oly iszonyú, hogy a tündér mind makkopáncs babu. Fel nem fogtam mentségemre legyen. Ah, értem most már az egészet. De nézd, ezen tündér minket néz. Nem érti, mit szeme vetít elé. Persze, hogy nem érti, hiszen így írt a jó Shakespeare-ünk. De ketten többek vagyunk, mint egyedül. Így lett nekünk két nagy szerepünk. Vagy én csalódom szemre főre, vagy a csintalan gonosz manó játszik velem. Te vagy, ti vagytok. Szemem káprázik sokatszor. De hogy lehet kettő mi egy volt? Ne is találd, mire nincs magyarázat. Jöttünk csintenni valahányat. Hol mi vagyunk felfordulást terem, s játszi könnyedséggel vágunk bele, hisz az ostor minket elkerült, ezért is vagyunk ott mindenütt. Csattanástok hallatszik, csak úgy reng, ki porlánynak rémülést szerez. Malmot megindít, tejfölt megszedi, nőd lelke fogytáig köpülteti. Higgadni a sört meg nem engedi, tévútra csalván locs kineveti. De ki neveden szólít, segíted, s dolga jól megyen, találtam én. Találtad, cimbora? Hát én vagyok, illetve mi vagyunk azok. Az évig vándoraikig Oberont is megnevettetik. Zabot majszoló, mint én rászedem, mert egy rakás füvet képzel. Nyerítek hozzá, mint szép kancaló, s hüledezik, mikor rájön, hogy ez nem való. Én meg, ha tütüzget holmi vénanyó, vackor nyalát rejt a kancsó sarok, iváskor én ajkához billenek, hogy a sör mind keblére legyen. Kibiccenek alóla, felborul, óvégat és majd megfull, úgy köhög. A többi oldalához kap, söröhög. De csitt! Kicsintevő szellemek, hangok jönnek messziről, s közelnek. Maradni most már nem tudok, mennydörgéssel még én sem bírhatok. Bújjunk el most szellem testvér, mert Oberon kedélye kettét ér. Mi se állhatunk annak ellen, mire jó Shakespeare-ünk se képes. Üdvözle, négy gőgös Titánia! Na, féltő Oberon, kerülni esküvén vágyát s körét. Várj semmi, asszony! Hát nem vagyok urad? Úrra csak annak lelél ki figyelmét rád veté. De most másra hárókörön, így odébb költözök. Vigyázz, mit mondsz, dől mindent lerombol, mert nincs ki ellenálljon. De érted, visszafogom minden villámon. Miért ez most ide lett távol a fokáról Indiának? Hanem a féltékenységed melyet orcádon látok nem vezet. Hozz jóra hát, hisz rajtad áll. Miért bántja Oberon Titánia? Hisz én csak egy kis váltott gyermeket kérek, hogy apródom legyen. Ne is szólj! Országodért sem én azt a fiút. Az anyja rendem hölgye volt, kivel gyakran csevegtem éjjel India balzsam legében, és gyakorta ülénk együtt a Neptun sárga fövenyén. Kísérve szemmel a Kalmár hajót, s nevettük, a vitorla hogy dagad, ledérszelektől hogy lesz viselős, mint ő kis úszó léptekkel haladva, mert keble már ifja maldús vala, utánzott a fövényparton csigáért. El-elhajózva, meg-megtérve, mintha nagy útról jönne kincsel gazdagon. De mert halandó meghalt a gyerekkel, s az ő kedvéért tartom a fiút, s az ő kedvéért nem várok meg attól soha! Meddig kívánsz maradni eligedben? Te, mint Tízeusz neszélye tart. Ha tetszik holdfényen kört lejteni, s vígalmainkat nézni, jár velünk. Ha nem, kerülj, mint én fogom tanyád! Add nékem a fűt, és megyek felettel! Országodért sem én! Ha nem megyek, látom, cívódni kell. Jó, hát eredj! De nem mész ki a ligetből, míg edacért meg nem fizetsz. Jel csak, jel, édespuk! De ja, hogy ketten valé? Előbb még csak egyedül levél. Na mindegy is, hallgassátok csak ketten. Emlékszel, mikdől leültem a fokon és hallik egy cselle hátán hableány ki, olyan édes dalamot lehelt, hogy a bősztenger nyájas löndalára. S több csillag őrülten rohant le, hogy hallja a hableány zenéjét. Én igen, csit! No, hozz így füvet, hisz mutattam egyszer.
alvó szemekre csöppenő leve nőtt férfit örjöngő szerelemre gyújt az első blátta lény irán. No, hozz így füvet, és itt légy, mire kettőt szól a fülemüle. Övet kerítenék 40 perc alatt a föld körül, de jöhet vele ezt ikertes félem, mond. Ketten többet teszünk, ha kell a holdat eldörgetjük. Biztos kezeink hibát, nem ejtenek, így biztos lehet tündéri tervedbe. Rendben! Ha nálam a virág, lesemmige szúnyak Titánia. És akkor szemébe csöppentem levét, és az első tár, míg meglát, oroszlán, medve, farkas vagy fürge páviá legyen, szerelme vadhevével üldözi. És addig szeméről a bájt nem veszem le, mert más virággal könnyen tenném azt, míg át nem adja nékem a fiút. Hanem kijöjj, láthatlan vagyok. Ne fuss utánam! Mondom, nem szeretlek! Hol van Lizanderi szépernyő? Azt én ölöm meg, ez engem megöl. Úgy mondhat, hogy elég ebbe szöktenek, s én itt vagyok. Dühös vade vadonban, mert Hermiának nem találom itt. Lódulj, el innen és ne üsz tovább! Te vonzasz engem ércívű bele. De nem vasat vonz, mert az én szívem hű, mint acél. Szűnj meg hát vonzani, s nem lesz erő követni téged. Csábítatni. Szépen szólok veled. Nem mondom a legőszintébb valót, hogy nem szeretlek. Nem tudlak soha. De én azért is még jobban szeretlek. Vadászebed vagyok, Demetrius. Minél inkább versz, én hízelkedem. Bánj, mint ebeddel. Rúgj, üss engemet. Mellőzz, veszíts el, azt enged csupán méltatlanul bármit kövesselet. Mit kérjek ennél hitványabb helyet szerelmedben? S ez drága hely nekem, hogy bánj veled ne jobban, mint ebeddel. Lesz is tovább lelkem gyűlöletét. Ha látlak is, rosszul vagyok benne. És én, ha nem látlak, vagyok rosszul. Nagyon kitetted dőiségedet. Elhagyni a várost. S személyed annak kezébe adni, aki nem szeret. Ez így alkalomra. S egy vadonhely kísértetére bízni szép szűziséged gazdag értékét. Nincs én nekem, ha látom arcodat. Te vagy szememben az egész világ. Ki mondaná hát, hogy magam vagyok, midőn egész világ nézik rám. Én elfutok. S elbúvok a csalikba. Itt hagylak a vadak kényére mindjárt. A legvadatnak sincs oly kőszíve. Ám fussa tetszik. Fordul a mese. Apolló elfuss Daphné kerbeti. Őjved galambűz, s a szelítke gép tigrist vadász. Ó, céltalan sietség. A gyávaság üldöz, s erőszal. Én nem vitázom itt tovább. És ha még utána jössz, nem állok érte, hogy a vaderdőn bántatlan maradsz. Olyan. Templomban, városom, mező, bántasz te engem. Fél Demetrius. De én követlek. S mely lesz a pokol, ha majd kezedtől a szívem haldokol? Itt van a virág, légy üdvözd, igen, hol van itt? Ott, egy aténi hölgy szeretve kergetjük gőgösítve, ki nem tűrheti. Kenne meg szemét, és vigyázz, ha fölveti, a hölgyet lássa, hisz megismered Aténe öltözetről embered. Hagyj végre gondol, s a legény a nőt jobban szeresse, jobban, mint ez ő. No, erre! Ne félj, tündér királyom, ahogy pikk és puk most egy, kívánságod meglegyen. Fáradt vagy a bolygásban, angyalom? El is tévedtem. Az se képkorom. Várjunk, pihenjünk Hermián, ha tetszik. Még a napenyhadó sugárra tetszik. Legyen, Lizander. Nézd más fekhelyet. Én e halomra hajtom fejemet. Egy hont legyen kettőnk párnája itt. Egy ágy, egy szív, két kevelés, egy hit. Nem úgy, Lizander. Ha szeretsz galambon, feküdj odább. Ne így közel, ha mondom. Életem szakadjon, ha törvényt szegek.
Most minden enyhét öntse rád az álom. Felét a jó kívánónak kívánok. Bejártuk ez összes cserjét, s az Athénét nem lelénk, hogy szeméne főlevelet megpróbáljuk, s a változó szerelemnek csodáját lássuk. De mi? Éj és csend, ki ez? Rajta Athéni mez. Ura, mit jelez ki bán, s gúnyol egy athéni lányt? S íme a szűz is ledölt, ágya nyírkos, durva föld. Szendeléle, hogy fekszel-e Pimaszhoz oly közel? Hé, kölök, tarts a szemed! Hintjük rá e bájlevet, majd ha ébred ez a szem, űzze álmát szerelem. Ébredj föl, ha távozom, mert ránk vár Oberon. Jöjj meg, csak állj meg, jó Demetrius! Lódulj, ha mondom, mert vesztedre fut! Sötétben hagynád, azt ne te! Maradj! Nem elkövetni engemet! Hol futásban már alig lehetek. Miért tovább esd, de még úgy se kellek. Boldog Hermia, bárhol pihenő, mert van szemében áldott vonzerő. De ki ez itt? Lizan lefekve. Folt, hogy alszik. Sebje nincsen, vér se folyt. Ébredj, Lizander, jó uram, ha élsz. A tűzbe érted, angyalom, ha kérsz. Helena, átvilágló tünemi. De hol a Demetrius? Én dohajtam, hogy a hitvány nevet kiolcs a kardom. Nem mondj, Lizander, ó, nem mondj ilyet. Szeresse Hermiát, ó Istenem. Mit bánod azt te? Hermia tiéd. Te érd meg azzal! Én? Ővé? Ne! Sőt, bánom útár percvén körében. Nem Hermiát, Helénát szeretem. Hullott galambért ki nem ad cserében. A férfi vágya értelmét uralja, s te vagy a különb leány, eszembe baj. Miért születtem én így hegyke gundra? Tőled kivált velem így bánni csúnya. Nem elég, hát ifjú ember, nem elég, hogy egy édes pillantást sem nyerék, s nem is fogok Demetrius szeméből, még te is gújtűsz egy gyöngeségből. Fáj tőled ezt, nagyon fáj hallani. Csúfmódra így szerelmet vallani. Ó, hogy a nőkit ifja megvetett, más férfinál sem nyer kíméletet. Aludj csak, Hermia. Lizander többé rád sem is sok. Mert mintha édes élvezén sok, annál erősebb undor látogat. És te, szívem összes indulatja. Tisztelt Helénát, légy az ő lovagja! Filoméla dalabáj, zengyel ágyan lulabáj, lulabáj, lulabáj,
semmi bű, semmi báj. Asszonyunkra itt ne szállj, jó szakát, lulabáj. Mind itt vagyunk. Tip-top, ez egy feltető jó hely a próbára. Ez a kis szölgye, a színpad, itt ez a balagonyabb pokolt pedig az öltöző szoba, és az egészet mind úgy csináljuk, mint majd a fejedelem előtt. Hallod-e te vackor, barátom? Mondja, Docsi volt. Van itt ebben a piramos és tízben nevű komédiánkban egy is más is, ami sehogy sem fogja jól kivenni. Egy az, hogy piramosnak kardot kell rántani. Nem állhatják soha. Hát mit szólhatok ehhez? Isten bizony, kényes dolog. Hogy kifújjam a kezéből azt a kést? Mondjam, hát hagyjuk ki végül a gyilkosságot. Tenni nekem jó ötlet. Legyek én az éj. Ki frasztosz, ki néz? Világértse. Van egy ötletem, az mindent önt. Írjatok nekem egy prológust. És ebben a prológusban legyen benne, hogy mi senkiben sem okozunk kárt a kardunkat. És hogy piramos tulajdonképpen meg sem hal. Sőt, hát a nagyobb bátorság okáért legyünk, mondjuk ki, hogy piramos tulajdonképpen nem is piramos, hanem zubor. Jó, a prológus meg lesz, de éj az nem kell. És kérlek, hagyd el nemes ifjukat dolgozni. Ja. Tessék. Jó, de akkor legyen szimmetrikus versforma, legyen 8x8 versszak, hogy igazom a vackorban, ilyen tényleg nem kell. És ha én elfújnám az uraságokat? Te állandóan csak fújni akarsz! Ha egyszer ez a szerepem! Na jó, és az oroszlántól majd nem ijedtek meg az asszonyságok? Hát én tartok tőle, mondhatom. Uraim, meg kell fontolni ezt a dolgot. Asszonyok közé oroszlánt vinni. Hát ez egy kettő dolog ám ez. Mert nincs ide a borzasztó félek, mint egy eleven oroszlán. Erről bizony tennünk kell. Egy másik prológusban mondja elő is, hogy ő nem valóságos oroszlán. Világos. Ki kell mondani a nevét? És tartja maga, hogy látszódjon ki a fél arca. Igen. Ezzel a nyíláson át szóljon is meg a világ. De ha én sötét valik, az asszonyság se fél, mert a sötétben viszont senki sem lát. És ha nem, akkor nincs mit, hogy ijedeznie. Jó legyen úgy, illetve ne legyen úgy. Két bökenő van még. Egy az, hogy viszünk be a terembe holdvilágot. Tudjátok, hogy piramos és Tisbe holdvilágnál beszélgetnek. És itt a holdon keresztelik a játszót. Majd elakulom én annyi szent. Naptárt, ide naptárt! Nézzük meg, hogy van-e holdvilág. Süt a holdvilágot. Igen, süt. Hát akkor majd itt hagyjuk a nagy terem egyik ablakának az egyik szárnyát, és azon majd besüt a holdvilágot. Mondtam, befúvom én oda. S ha a hold süt onnan, mi is lehetne ennél látványosabb? Igen, vagy hát valaki fölléphetne egy tüskebokorra és lámpással, és mondhatná, hogy ő a holt személyét prezentálni jött. De van még egy bökkenő. Na, hogy viszünk a terembe falat? Mert tudjátok, hogy Tisbe, meg Piramus falhasadékon beszélgetnek egymással. Valaki prezentáljon már! Ha végszavad következik, akkor menj ide a bokor mögé, és így a többi is. Miféle rongyon gyújt lármás hadesz? Királyné nyughelyéhez így közel? Még színdarab. No, hallgatói leszünk, és nem működői is, ha lesz rá okunk. Piramos, kezd már el! Mint virágok, hány latja Tisbe. Báj! Báj, latya! Úgy van. Szép Tisbém, édes párát olyat én. De ha ne ezt hallok, egy pillanat, és itt leszek meg én. Ritkítja párját ez a piramus? Ő ezt itt mindjárt megtréfálom. Hát én mondjam már? Hát úgy a butában ne! És már csak elment azért, mert valami ne ezt hall, de mindjárt visszajött. Tündöklő piramus, te lilium levél, szép, mint dicső bokrán a szép piros rúzsa. Te fürge, fiatal, te drága kő, juhbén!
hű, mint a lefűbb ló, mely nem fárad soha. Találkozunk, Piramus, a Nina sírján. Nina sírján, az é! Ó, jó, értem én. Na, az Piramusnak fogod felelni, hanem te csak fogod a szerepet, végszavastól mindenestől. Piramus, jelj már, végszabad elmondták, ez volt a nem fárad soha. Ó, hű, mint a leghűbb ló, mely nem fárad soha! Na, és én, az én vagyok, tiéd vagyok csupán! Hú, segítség, segítség, segítség! Hová szaladnak? Meg akarnak ijeszteni? Ugye milyen jó, ha lenne sötét? Most nem félik és nem menekülnék! Gyere már ide, menjél már meg! Hát értem én a divajkodást, meg akarnak ijeszteni. Zuhony, téged megbabonáztak! Mit látok a fejeden? Mit lát? Mit lát? A maga szamár fejét, tudod-e? Zuhony! Téged kicseréltek! Értem én a bujóságot! Meg akarnak ijeszteni, ha tudnának. De én azért sem mozdulok innen. Legfeljebb fel alá járkálok. És énekelek, hogy lássák, hogy nem félek. A himrigó, mely fekete, s ökölszem pici szája, hogy szép a bűvös éneke, s fülemül én száll a szárja. Mi angyal ébreszt a virágos ágyból? Vigyés felém, és lapcsint a fi, s igaz mondom, Dalára egy sem merném mondani, hogy kérlek, nemes halandó énekelj! Fülem szerelmes ígéző dalodba, s erőltett szép erényi dereje első látásra már bevallalom. Esküdve, hogy szeretlek, angyalom? Mondhatom, asszonyom, erre semmi oka nincsen. Bárha úgy vesszük, ész és értelem ritkán jár ma együtt manapság. Te éppen oly bölcs vagy, mint a minő szép. Egyik se bizén, bár annyi eszem volna, hogy kitalálni kell az erdőből, mert az ételé lenne a magam szükségletére. Ó, Eligetből miért kívánkozol? Akarsz, nem? Itt maradsz, nem távozol. Szellem vagyok, de nem közrendbeli. Országomat örök nyár kedveli, és én szeretlek. Jöjj hát, jöjj velem! Tündérim oldalodhoz rendelem, hogy hozzanak mélyből számodra gyöngyöt. Virágágyon dalok szonnyasszon el. Megfinomítom halandó göröngyöt, hogy szállni tudja léptündérivel. Hol vagytok, Pikk és Pukk? Itt vagyok, én is. Mit tegyünk? Bár királytok nem én valék, most szívemet mégis rátok hagyatkozék. S mert ha ló nincs, jól szamár. Mivel szívemmel nem bírék, legyen hát. Ez úrnak szépen bókolni kell. Ugrálni ösvényen, cikázva menni, epret, barackot, szedret, nékiszenni, szőlőt, fügét, s bármit kívánjon enni. Vad méhes rejtjét odvából kicsenni, viaszkos combjukat mécsül kivenni. Egy fénybogár szem fog gyújtója lenni, azzal kísérni ágyba majd, pihenni. Ott egy-egy lepke szárnyal megjelenni, s vigyázva, a holdfény szemére menni, nem hagyni. Most egy bók, szépen köszönni. Üdv, halandó! Üdv! Kárpászik, te szem! Kettőt látok, s nem egyet! Bármivel, hogy két szemem valék, mindegyikre jut egy-egy. Édes Lidérc úr, édes Lidérc úr neve... Pikk! Hú, óhajtok közelebbi ismeretségét, édes Lidérc úr. És igen tisztelt másik Lidérc úr neve... Pukk! Hát óhajtok önnel is közelebbi kapcsolatba kerülni, édes Lidérc úr. Jerül, vigyétek nyugoson bele! Mint látom, képessége igencsak szerény. Ezt fel se foghatom én. De mi belül iránta késztet, oly erős. Mint áthágnom, sehogy sincs erőm. Ugyan felébredtél, Titánia. S mi tűnt először szemébe, melyen otromba szenvedélye csüngeni kelljen? Pikk és Pukk! Nos, bókás szellemim, mi újság a varázsliget körül? Jaj, Tündér királyom! Királynév szíve egy szörnyet hevül, míg a szent lugosába rejtve szúnyad az álomórá.
Innen messze onnan egy durva kézműves ringron sereg, mely kenyerét műhelyben szerzi meg, gyűlt össze próba végett egy darabra, míg Tézeusznak szánt a nászi napra. E vastag bőrvekből egy szikárki piramus szerepét futtam el, jelenet végén a bokorba mi, így rá bűvös hatalmat nyertem én, s a vállára nyomtam egy famár fejet, s az én játszom kilép. A többi meg, mint egy vadászcsejtő vadhúd tömeg, vagy rőtlábú varjak csoportja, mely lövés után károkba röppen el, s széledbe söpri a híd levegőt, úgy futnak el, mint megpillantva őt. Én űzöm, bukdosik egymáson át, ki tolva, ki segítséget kiált. Megtépi tüske gaj, s egy-egy darab, itt köntösúly, ott föveg elmarad. Míg én őket így kergetem agyon, szép piramust változva ott hagyom. Véletlenül ébred fel Titánia, és egy szamárba kell bódulnia. Jobban ütött ki, mint sem gondolnám. De cseppentettél a téni szemébe szerelmi nedvet, mint parancsolám? Aludva lehetem, és ott közelében van a leány is, ebben sincs hiba. Ha ébred, elsőbb azt kell látnia. Állj! Itt jön az én emberem. A nő személy az, de a férfi nem. Ó, miért torcázod azt, aki úgy szeret? Így szóval öld meg ölő ellened! Köszönt, ha szídlak. Más nem érdemelnél, mert félek átkomra méltottan él. Ha meggyilkoltad álmában a Lizandert, s vérben bokáig vagy, gázold a tengert, és ölj meg engem is! Fényéhez a nap oly hű, nem valamint Hermiához ő. S elillan, amíg én aludtam. Te gyilkolád meg! Úgy van, nincs különben! Gyilkos lehet, csak így halotti színben! Nem! A legyilkolt lesz inkább ilyen. Kegyetlenséged átveré szívem. És te gyilkosom, te szép vagy, mint maga amok Vénusz tündöklő csillaga. Hogy írik-e beszél Lizanderemre? Add vissza, jó fiú! Mondd, hol van, merre? Kutyáknak add el inkább te tevét! Kutya! Ne bosszantsod szűz illemét, áthágja nyelvem! Meggyilkoltad őt? Ember segíthet emberek előtt! Mondj valót ez egyszer kedvemért! Ébren ugye ránézni sem meri, és álmában mérted rá a nős csapást. Egy féreg. Egy kígyó se tenne mást! Kár így tüzelni okélkül lány! Lizander vére nem kiált rám. Nem is tudom, hogy meghalt volna már. Ó, mondza kérlek! Jól van, ugye bár! S a megsúgom. Milyen rögtalmazás? Felszabadítlak, hogy többé ne láss. Utált körödből most megyek tova. Ha él, hol nem, engem ne lássom. Minek kövessem, míg így dőlik? Jobb itt maradnom egy kis ideig. Búma teherrel súlyosnak találom, melyel adós neki a bukott állat. Hagyom, vagy tör leszek, vagy csak részbeli kamatját is. Hagyom törleszteni. Hintjük rá e bájlevet, majd ha ébred ez a szem, űzze álmát szerelem. Ébredj föl, ha távozom, mert ránk vár Oberon. Pikk és puk! Mit műveltetek? Mi nagy baklövés? Most egy igaz szerelmes tanedű varázs által megront bűvöd, s a hűlet csalfa nem a csalfa hű. Repő szégy gyorsasággal egy cserjén át, s ne nyugodj, míg föl nem lelet helén át. Szerelmi gondban ő beteg, sóhajt, halovány szegényke, szenved annyi baj. Te meg holmi káprázattal csald elő, ha ez fölébred. Már itt legyen ő! Futunk, repülünk, hígnila! Gyorsabban, mint tatárnila! Csak azt nem mondom, gúnyból hódolok! Gúny és nevetség nem hullad könnyet! Nézd, sírvás köszönöm, sok egy dolog könnyen fogad, gyanúba nem jöhet! Mint többre-többre mén az álkodás. Eskü a lesküt, hó ördögi szentség. Mint Hermiáé volt a fogadás. Mérj esküt esküves, nem lesz különbség.
Tedd serpenyőbe az enyém s övét. Egyforma könnyűbb, mint hitvány mesék. Nem volt eszem, hogy néki esküvém. Most sincs, ha megtöröd, azt mondom én. Tedet, Júsz, nem érted! Értel angol! Elé. Te ninfa. Istennő. Remek. Ó, mert mihez hasonlók eszemek? Kristályehes sár. Ó, és hogy dagad a csókoló cseresznyi ajkad? Hadd csókat pecsételnek! Szégyen! Gyalázat! Így rám esni mind! Csúfot belőlem üzni terv szerint. Ha lovagérzés volna bennetek, nem hagyna így bántalmat tennetek. Tudom, gyűlöltök. Hát gyűlölni sem bírtok csupán gúnytűzve kettesen. Vájtársak lévén Hermiát szeretni, vetélkedtek Helénát kinevetni. Behősített. Beférfias merény. Könnyed facsarni gúnyol egy szegény lány szeméből. Így sértegetni gyönge szűzkebert, csak meg türelmét szegni kedvetet. Nem szép, Demetrius, ne tégy ilyet! Tudom, hogy Hermiá érték szíved, s én tiszta szívből önként rád hagyom szerelméből, ami részem vagyon. Helénához viszont te hagyj egész jobbat. Két szeretek. Halálig is fogok. No, ember, ennyi gúnyt még nem lehelnek. Lizander! Csak maradj Hermia mellett. Ő nem kell. A szerettem vége már. Ő nála vendég volt szíve. De már Helénájához megtért, mint haza. És ott is marad. Helé, nem igaza! Meg ne hazudtold, hogyha nem ismered, mert meglakolsz igaz hűségemet. Ott jön a kedves ki téged szeret. Az éjfi a szemtisztét elveszi, fülünk hallásra élesbé teszi. Szemem Lizander téged nem lele, fülem hangod nyomán vezérele. De miért hagyál ott, oly gyöngéptelen? Maradhat éki tűz a szerelem. Lizander tőlem szerelem? Miféle? Saját szerelmem, a bájos Helén. Ki az ég dicsőben aranyozza meg, mint ottam a tüzes oks fényszemek. De mit jársz utánam? Nem érted el, hogy utálatba szöktem tőled? Nem. Ez szabad nem érzésre jövök. No, lát. Ez is egy összeesküvő. Ó, értem. Hárman összefogtatok, hogy velem így galádul bánjatok. Rossz Hermia, te hálátlan leány. Együtt ezekkel fúvod a követ, hogy mint csaléteg gúnyverem becsal. Hát mindam a közös terv. Fogadott testvéri hűség, jól telt kedves órák. Midőn szittuk a gyorslábú időt, ha válik erre, mind felejtve van. Eliskolánk, az ártatlan gyerekkor. És te szétszakítnád régi Szent Frigyünk, hogy sértegetni férfiak hozzáj. Ez nem barátság. Ez nem leányhoz illő. Ezért nemünk is megró nem csak én. Habár csak én érzem bántalmikat. Bámulok-e tüzes beszédiden? Nem én gúnyollak. Úgy látszik, te engem. Hát nem te kiszletéd reám gúnyból, Lizander, hogy szemem s arcom dicsérje. Bármint te, oly kapós én nem vagyok. Nincs annyi kedvesem se, hogy szerencsém. De hogy viszonzás nélkül kell szeretnem, megszánod illeni és nem gúnyolódni. Nem foghatom fel, amiket beszélsz. Csak rajta hát. Úgy. Ölt szent képeket, s vont félre a szád, ha háttal leszek. Ha volna érzés, illen bennetek. Nem tűztök engem ilyen célra ki. Jó mulatás. Egyrészt magam hibája. Lehíti, majd távolít vagy halál. Vár, szép Helena, hadd mentségemet! Szerelmem, éltem, lelkem, szép Helena! Ne gúnyold, édesem! Ó, nem fog a kérés, megtiltom én. Kérésed annyi, mint tilalma volt. Fenyegetésed nem hatalmasabb, mint az őli, ha esdeklésed. Helén, szeretlek, mondom életemre, és úgy esküszöm rá, hogy feláldozom az ellen, ki tagadná, hogy szeretlek. No. Én azt mondom, hogy jobban szeretlek. Azt mondod, állj ki, tettel bizonyíts! Gerhard! Négy múzaság ez! Hogy lehet el ilyenni, kedves? Kedves, hadd át, te cirmos tatár! Untok gyógyszert, te gyűlölt ital! Nem tréfa ez! Dehogy nem, a tiéd is! Hadd át, te macska, meg lerázlak, mint hitvány kígyó! Ne, nem fog ő! Csak úgy mutatja, mintha jönnél, teszed ugye? De nem jössz, gyáva ős, eredj! Megüssen, megverjen, megöljen! Bár gyűlölöm, csak nem bántom talán. Bár Lacsa, jobban, mint gyűlölted, de... Gyűlölsz? Miért? Ugyan, mi dolog ez? Nem Hermia vagyok, s te nem Lizander? Rúdtabb se volnék tám, mint azelőtt. Hisz még szerettél csak ezéjjel is. És elhagytál volna. Ó, ne legy Istenem, Trifa, akár meg is köszön.
Én többé látni sem óhajtalak. Nincs kétség, se kérdés. Nem tréfa, szent való, elhidd bizonnyal. Gyűlöllek. És Helénát szeretem. Ó, jaj. De szemfény lesz. De virágmódj! Szerelem dolgolja te! Azért jövél, hogy érli el elop kedvesen szívét? Szép, szép, bizony szép! Hát nincs benned egy csöpp leány szemére majd tartózkodás. Nem nyugszol, amíg gyöngéd nyelvem is ki nem tör ellened? Te válsz, te báb, te! Még báb? Dehogy! Most értem a Vibét. Ő termetünket hasonlítatá egymással össze, hogy ő lám magas. Ő ilyen-olyan szálderék személyig végre győzött nyúlva termete. Azért növélhet olyan nagyot kegyében, mert én így törpe, így kicsiny vagyok. Milyen kicsi? Te, festett karó, he? Milyen kicsi, he? Csak nem olyan kicsi, hogy föl ne érje körülöm a szemed! Kérlek, ha gúnyolottok is, urak, ne hagyjatok. Én sosem voltam hamis cívódni, mint ő. Semmi hajlamom. Igazi lány vagyok a gyávaságban. Ne hagyjátok rám jönni, hogy megüssön. S ne higgyétek, hogy mivel kisebb, bírok vele. Kisebb? Na lám, megint! Ne bosszankodj el, édes Hermián. Hisz jól tudod, mindig szerettelek. Én sosem vétettem őrzén titkait. Kivéve most egyszer Demetriusnak súgtam egy éjj elszökésteket. Ő jött utánad, én meg ő utána, de elszidott. S ijeszgetett nagyon, hogy megver, megtapos, sőt, hogy megöl. Most hát, ha békén hagytok, elmegyek vissza bolondságaimmal Athénébe. S nem bolygok itt. Ereszthetek. Na hát eredj! Ki gátol, hogy ne menj? Ez a bohó szív, amely itt marad. Lizandernél, ugye? Demetriusnál. Ne félj, Helena, egy ujjal se lát. Ne lám, dacáron hepákolok. Na, ez nagyon gonosz, ha megharagszik. Szilaj volt már az oskolában is. És nagyon erős, tud lenni bár kicsiny. Kicsiny. Alacsony meg kicsiny. Eltűritek, hogy így csúfát teszel? Mocsácsoljuk! Menj, törpe jószál! Te csepp, mi csepp. Te kis göcs. Te parányi, te makkopács. Bekész vagy egy olyan mellett, ki megveti szolgálatot. Nem fogd elén a pártját. Pártját se fog, mert hogyha csak legkisebb szerelmet is mutatsz iránt a torkodra for. Lássuk, melyünk jobb a Helénához külön, de hím, tiéd? Jövessen. Lépést tartok vele. Na szép kisasszony, ez mind a te műved. Csak ne osson el. Nem hiszek neked. És gyűlölt körödben nem időzhetek. Kezed cibálni gyorsabb, mint enyém. De lábam hosszabb. Így elfutok én. Mit mondjak erre? Csak bánuljok én. Pikés puk! Ilyen a ti munkátok. Mindig így bakot lőtök, vagy kész akarva dévajkodtok és lebőgtök. Árnyak királya, hidd meg, tévedés! Nem azt mondál be, hogy megismerjük athéni öltözetről emberünk? És annyiban ne jártunk el hibásan, hogy athéni személyre húlt italunk varázsa. És annyiban még jó, hogy így esett, mert te kocódás furcsa egyesek. Vezess tév útra egy két konok szerelmest, hogy veszítsenek nyomot. Majd Lizander hangját vedd elő, és bosszant Demetrius, mit tűzbe jön. Majd, mint Demetrius szól szitkokat, csald a messzire egymástól az ifjakat. És akkor, pikkés puk, Lizandernek facsarjátok szemébe ezt a füvet. Van oly erő levében, hogy róla minden bűvált tűnni fog. No, eredj! Hol vagy, Demetrius, te büszke szólj! Itt, igaz ember, készen, hát te ott! Megyek, no! Jel hát, vinni a behelyt, egyenlőbb! Hé, Lizander! Hát felejt a nyúlt, te gyáva! Elrejtél bőröd, ugye? Itt vagy-e? Te gyáva szájős! Te ékelkeded a bokrokat, csak csillagos eget, s nem mersz kiállni! Jelent az patyúja, mert veszőre várnak! Hitvány kulya, ki fegyvert vonna rád! Ott vagy! Na megállj! Jel hát, vinni jobb betány! Terüljön, mégis ő dacol! Amerre én megyek, még sincs ott sehol! Azt így gyorsabb lábú, mint magad. Hát itt futottam, de ő meg rohan. El is buktam. Sötét van. Zord a hely. Legyugszom. Áldott nap virág jövő. Egyszer lássam meg szürke fényedet.
találom, hogy megennek itt. Ha-ha-ha, nyúlszívű! Nem elmaradsz! Lizander! Hát tudom, csak zugra mész, és nem lesz megállni, hogy szemembe néz. Itt vagy-e? Jel hát ide, féli jobb betáj! Nem, mert bolondít. De nem viszed el! Csak a szemed belássak napvilágon. Szörnyű bágyadtságom. Egyetre hosszan nyúlni kényszerít. De várjál, mihez napfény közelít! Ó, terhes ég. Hosszú, unalmas ég. Rövid világ. S te reggel hozz vigaszt, hogy hazatérek a napfényinél ezektől, kiket köröm úgy riaszt. S te, ki nem mindig futsz a bú szemétől. Ó, vonj el álom a magam körét. Még csak három. Egy hián, kétszer kettő, férfi lány. Jön az is, de halovány. Áhorulfi nagy zsivány, tőle így bolond ajány. Soha én aljacsek ennyi leverű. Megtépett tüskén ázban ázba harmatom. Nem járni bennem kúszni szfincselő. Lábam nem oly gyors, mint kívánatom. Virrad a tégit, egyet pihenek. Ég. Ó, Vizantert, ha megküzdenek. Úgy, jól aludj. Hadd kenem szerelem, vert szemedre gyógyszerem. Ha ébredsz, érezd nagy gyönyört, a gyűlölt régi kedves bájai. Édes álom elmúltával, teljesüljön a nótával. Ki a maga párjával? Jancsi Pannit nyerje meg, Zsáka foltját lelje meg, Híma nőstényt vigye haza, s ne legyen panasza. Jel, ülj le mellém a virágpadon. Én kedves orcád majd símogatom, és Pézsma rózsát tűzdelek hajadba, szét nagy fülednek, csókra csókot adva. Engemet én, ezen füled, de én a szalmát jobban szeretem. Majd édesem, nem ahajt az egy kis zenét. Nagyon zenére termett fülem van, hadd szóljon hát a dorom. Hát nem ennél inkább valamit. Jobban esnék, egy-két balik szalma, mert nincs édesebb étel, mint egy jó kötek szalma. Kalandor szellemünk közül egyet elküldök új dióért az evethez. Jobban esnék egy-két balik száraz bükköny, de kérem, hagyja meg a cserédinek, hogy ne háborgassanak, nagy expozíciót érzek az alvásra. Aludj, Hev, én meg karjaimba fognak. Egyéb szövődik a lonca folyódár gyöngéden össze. Ó, hogy szeretlek, hogy olvadok szőrös csacsi fülidért. Itt vagytok, Pikkéspuk? Egy csúnya lontást én elveszem, s csak tűnjék rossz álomnak mindez. Fiam Pikkéspuk, tegyétek, szívére vonjátok le furcsa ezt, és ha felébred, hadd térjen ő is Athénébe meg, mint a többiek, és ne jusson-e kaland eszébe. Semmi bű, semmi báj, jó szakán túl a báj. Semmi bű, semmi báj, jó szakán túl a báj. Mi furcsa pár, nem is értem. Érzelmük legyőzt, amit én nem. Jó titániám, furcsák az emberek. Fel sem foghatjuk, míg egymásért meg nem tesznek. Ha ellenségek, életét veszik a másiknak. S a szerelmük győz, egymásért meghalnak. Menj
menjünk, jó Oberon, és gondoljuk el, mit mi is magunknak tudhatunk, és tündérvilágunkban magunkkal hozhatunk. Ez itt az én leányom, Alva. E meg Lysander. Az Demetrius. Amaz Helén, aki fejét oldallás tartja. Csak nem elvették életük, s a fejem megőszül. Uram. Állj fel, s magyarázd, mit szemem lát. Hogy a csodába e furcsa barátság? Hogyan fér össze gyűlölet s vetély? Hogy így lentem, s egyik se fél. Uram, bocsánat, fél álomba, fél limitte szóló. Egy a lelkem hit. De nem tudom, hogyan jönnék ide. Úgy van. Hogy is? Most már emlékezem. Hermiával együtt szöktünk el Ligetbe, hol az aténi törvény szóra... Uram! Helena, elmondál nekem tervüket. S hogy Ligetbe szöktek. Én pedig követtem őket dühösen. Engem pedig szerelme szép Helena. De jó uram, nem tudom mi csodáltak, mert hogy csoda volt. Szerelmem Hermiához, mint hó elolvadt. És most olyan nekem, mint holmi játékszer emlékem, egy kicsit koromban vágyam célja volt. Most minden, ami szívemben hű elé, szememnek tárgya, csupán Helena. Ő volt jegyesen, mielőtt csak megláttam volna Hermiát. De megvetém a tápot. És mint beteg gyógyulva, megjött a természetes íz. Most szeretem, érzem, kívánom. És hozzá örökre hű is maradok. Jó sors hozott össze, hű szíve. De majd beszéltek erről is többet. Égiek, én megmásítom szavam, mert még ma e két pár egybe kér. S minthogy a reggel java elhaladt, így a célba vett vadászat elmaradt. Yeah! Jaj, de sötét van ég! Ugyan már! Fényt! Küldtetek zugójékhoz, haza került már! Híre hamba sincs! Kétségkívül transportáltál! Ha meg nem jövő a darabnak, sosem megyem, ugye nem? Az lehetetlen! Nincs Atinban új ember, ki eljátsz a piramus, csak ő! Úgy van, egyedül neki van legtöbb esze minden aténi kézműves köz. Meg a legdelekabb személye hozzá, hangjál a nézbe pedig valóságos musta! Akarnád mondani mustra, hisz a musta Isten akárhová tegye, csészmadéja jószá! Urak! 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 Igen! A fejedelem most jön a templomból, s vele együtt két vagy három pál is kelt össze. A komédiák első, fejünk se fáj több bé. Szegény Boksi Zuboly, oda a 10 garas napi díjat élethosszan. Mert meg is érdemlette volna 10 garas minden nap. Itt a nyakam, hogy a fejedelem megérdemelte volna. 10 garas minden nap egy piramusért. Vagy semmi? Vagy semmi. Hát hol vannak a... Csodákat mesélek, de ne legyek igazi aténi ember, hogyha elmondom. Különöm, hogy mindent elmesélek a szép alapján. Hát, uraim, most annyit szeretnék mondani, hogy a fejedelem megedi! Cipelitekre mindenféle zsidorokat a szakállaitól. Menjünk, van fogadva! Én nem hiszem ezt magmeséket, csak tündér baronát. Bolond, szerelmes, oly fövőagyú és ábrázó képzetű, hogy olyat is lehet, mint józanész felfogni képtelen. Bolond, a szerelmes, a poéta, mint csupa képzelet. Az egyiket több ördögöt lát, mint a pokolba férne. Jó királyom, légy türelmes, míg nem esélek véget, hogy jó kedvből tapsal jutalmazhassuk őket. Itt jönnek rám víg kedvel, sörömmel. Lássuk, mi lesz ma. Tánc, álcajáték. E három óra évhosszát eltölteni. Igazad van, szép Hippolitám, de bizony most már megnézzük. Mert semmi áldozat nem helytelen, ha együgyű szív nyújtja, fenséges neki. Hall,
nem tetszok, nincs más kívánatuk, csak kimutatni jó akaratuk. Ne véld, uram, hogy jót tudsz érteni. Ezen viccéle fogok kezdeni. Tekintse fosikú céglunk elérve, amit tehetok kedvére, nem tesszük. Ja. Magas tesz és a lévő jutalom. Yeah. Azért, hogy szállja unalom. Készen a játszok, mindjárt kezik el, s meg tudja minden, amit tudni kell. Készen a játszok, mindjárt kezik el, s meg tudja minden, amit tudni kell. Készen a játszok, mindjárt kezik el, s meg tudja minden, amit tudni kell. Nem pontonál meg a jámbor sehol. Talán ezt egy eszébe jött, Vándor. Nagyságtok-e dolgon csodálkozhat nagyon, míg kiderül minden, mint rendben vagyon. Ez ifjú piromus, bárki megtudhatja, és a szép leázót is be nem tagadja. Ez a sáros messzes férfiú fal légyen, mely a szeretőket választja irigyen, melynek hosadékán két szerető szája suttogott örömmel senki ne csodálja. Ez, akinél lámpás van, a holdat jelenti, mert mindenki tudja, hogy hol világon összejönni nem rettegtek, az Nénus sírjához találkozót tettek. Ez a csmentbestia név szerint oroszlán a szemébűt kismétottan kalandozva megriasztál, vagyis majd hontra éreztél futában szegény a kendőjét elveszti. Egy perfa alatt szegény tisztbe már jött ölt van, az is meghal. Amit vagyok hátra, az oroszlán a fala és a két szeretők elmondja bővebben, mert itt maradnak ők. Csodák csodája lesz, ha az oroszlán megszólal. Te jósz! Ez komédiának úgy kívánja lenni, hogy én legyek a fal, bizonyos orrondi. Mégpedig egy falat úgy képzelni tessék, hogy azon egy nyílás, vagy repedésesség, melyen is keresztül piramus meg Tisbe, az két hív szerető susogának kisbe. E habarcs, e malter, e tégla mutatja, hogy én vagyok a fal, nyelvem se tagadja. S ímez hasadék jobb és bal kezemen, suttoghatnak által szeretők amelyen. Ki várna többet sártól meg polyvától? Sötétet? Sötétet? Na végre! Ó, mogor vagy jászé, úgy feketén nincsen. Új, ki mindig vagy, mikor nappal nincsen. Új, te sötét éj, te iszonyú éj, te irtózatos éj. Ujjaj, ujjaj, de félek, hogy Tisbének nem jutok eszébe. Te fal, te fal, te fal. Ki atyáink, telk és az enyém között állasz, te fal, te fal, mutass egy repedést, hadd pislantok által. Köszönöm, drága fal barátom. Ha, te mit látok? Tisbémet nem látom. Megcsaltál, gonosz fal, drága fal barátom, minden követ verjenek az átok. Úgy gondolom, a fal, mint érzőlény visszaadhatná. Nem szabad neki. És az átok, az a Tisbe végszava. Mindjárt jön, én pedig lesem a falon át. Na már, léptük, ahogy mondtam. Jön is már. Ó, fal, te ki gyakran hallnád panaszomat, hogy elzárul előlem szép piramusomat. Cseresznye ajkamú, hányszor ért csókolva követhez, melyet sárfog össze, spolyva. Minő hangot látok, csak nem te vagy édes szerelmem, Tisbe. Te vagy a szerelmem, Tisbe. Te vagy édes drágám, úgy hallom inni. Gondolj, amit akarsz, hozzám van szerencséd. Mint Menelaus, szeretlek ismét. Én is, mint Helena, mint sors nem üt agyon. Prokarus, Prokrushoz nem oly hű, mint én hozzád. Mint Szofalus Procrust, úgy szeretlek szintén. Ó, hát akkor adj egy csókot ezen a rossz falon. De nem éri hajkat,
Csak a meszed nyalom! Hát menjünk a Nina sírjához el! Ninus! Menjünk a Ninus sírjához el! Érek, halok! Várjál a nagy eberfához! Ez szerint a falnak nincs több mondókája. S így a fal, mármint én, elmehet dolgára. Most hát az két szomszéd közötti válaszfal leomlott. Sose hallottam így ostobas irányságot. Az elfélének a legjava is csak árnyék, s a legrosszabb nem rosszabb, ha képzelődés pótolja. Csak hogy a mi képzelődésünk hát nem az övék. Ha mi nem gondolunk rosszat róluk, mint ők magukról, úgy ők nagyon jeles férfiak. De itt jön két nemes valam, egy hold és egy oroszlán. Asszonyaiknak gyenge szíve retteg. Ha egy egér cícó, egy bücike szörnyeteg. Gondolom reszketnek most vacogó foggal, mert egy vár oroszlán bőveszett haraggal. De gyanú vagyok én, az asztalos íme. Nem vad oroszlánnak nő is tényes a híme. Mert ha én most élő oroszlánnál válnék, baj volna, mit úgysem magam is sajnálnék. Igen, nyájas teremtés, és jó lelki ismeretű. Bízzuk szerénységére, és halljuk a holdat. A két szarvú holdat lámpás jelenti? Én a holdbéli ember vagyok, egyéb senki. Ez a legnagyobb hiba valamennyi közt. Az embert a lámpásba kellene dugni. Különben hogy lehetne holdbéli ember? Beúnom ezt a holdat, bárcsak változnék már. Szegény elmevilága mutatja, hogy már fogytán van. De csupán udvariasságból is be kell várjuk, míg elapad. Tovább hol? Nincs több mondani valóm. Csak hogy ez a lámpás a hold, én a holdbéli ember vagyok. Ez a Nina sírja. Ninus sírja! De hol az én rózsám? Helyes az üvöltés, oroszlán! Köszönöm, kedves úr! Napsugárit! Köszönöm, drága bolt, fénylő világodat, hogy kegyed tündöklő, aranyozott ágya, szép tisbém arcát szemem elé tárja. Hú, mi jaj, de jaj, mi baj, mi szörnyű fájdalom, kincsem, angyalom, kendőd, lehult, ha, vérbe fúlt, jaj, szörnyű fájdalom, ti fúrják, jövej, ölj, vágj, tapos, oszd életemet el! E fájdalom meg egy kedvesünk halála akárkit szomorúvá tenne. Veszek el, ha nem számolom az istenattát. Ó, természet, miért szültél oroszlánt, hogy így csúffá tetted ezt a gyönyörű szép leány, ki szebb, mint akárki, azaz már csak vala, ki élt, ugrált, szeretett, kacsintott valaha. Ó, te kard, hatolj piramos kebelébe, így! Itt, balra, hol a szív lakol, így! Most már meghalék. Elpatkolék! Lelkem a sírba szállt! Jaj, jöjj, halál! De minek ment el a holdvilág, mielőtt is be visszajön és keresné kedvesét? Megtalálhatja csillagfénynél is. Itt jön már, az ő keserbe bevégzi a darabot. Egy ilyen piramusért nem igen érdemes soká keseregni. Remélem furta lesz. Alszol, rózsám! Alszol, tubám! Mit? Hol vatán? Piramus, kelj ma fel! Ah, néma holt! Ah, síri bolt, fedje szív szemed el! Ah, egy ilyen ajk,
cseresznye orr, kökörcsíz, sárga kép. Nincs, nincs, sehol. Szemed lehúny. Ó, három lány, té halványkezű párkák elé. Márcsátok-e vértóba be, ha élte sejmét elszedi. Nyelv, szót se! Csitt. Ő karda itt. És minek halni kő? Isten veled, né, ki szeret. Ágy ő, ágy ő, ágy ő. Már csak a hold és az oroszlán maradt a holtakat eltakarítani. Na meg a fal. Nem a kérem alásod, a fal, mely atyáink lelkére elválasztott, az már le van döntve. Ó, atyám, meghallgatni a bergamaszka táncot, avagy megnézni egy epilógust velem. Csak epilógus, ne kérlek! Egy ilyen játék nem szorul mentségre. Gyorsan ugorjuk a történet végére, mert a nézői uraság, mint látom, egészen eldőlve. Jöjjön színünk utolsó része, mely díszes uraságot csakis tapsolásra késztet. Ha mi ágyak nem tetszettünk, ki nem mondjátok, s mentvetettünk, hogy az álom meglepett, s tükrözi-e képeket. E csekély meddő mesét, mely csak álom, semmiség, nézze most el, úrikegy, másszor aztán jobban megy, s hogy most kímél a fulánk, jóvá tesszük-e hibánk. Történetünk nem volt hazug, reméljük nem sült el balul. Feltapsra hát ki, jó barát! Pík és puk most! Jó éjszakát kíván! Na végre! Eljött az én időm.